Hát menjünk már meg! Megyek jobbra! Igen. Ez egy kubat! Ó, hogy rohadjál meg! Nem hangzik jó. Ne, lefogazott? Ki kell mennem a gészért. Eltűnt az ember. Ezek nem mennek fel? Gyere be az árokba! A tetejére nem is mentek fel, ezek lentről védik az egészet. Majd később fölmennek, például most. Ott jön. Középen van egy bent a fedezék mögött. Tetőn egy van. Hol vannak? Fent van egy a tetőn, a többi az elment. Jobbra. Most ment ki. A halukon lő ki fönt a gumik között. Onnan nem annyira szabályos. Én is úgy gondolom. Honnan lő? A lukon ne lőjék ki! Oda nem tudok belőni én se. Van egy jobb oldalon. Igen. Itt már szöveknő. Egyik beton szöveknő jobb oldalon. A másodiknál. Fegyver megvolt. Egyet buktam. Sarokra. Honnan lőttek ki? Kire? Ó, megvolt! Sniperkedik. Ott, igen, ott van. Zoli, olyan furcsa hangja van a fegyvereken. Tudom. Mert más szisztéma. Fönt van még valaki a tetőn? Most nincs ebben a pillanatban. Akkor merre érdemes menni? Talán jobbra. Látok?
Vigyázz, mert onnan szemből lő. Szemből az épület sarkáról. Oké. Ugye? Na. Én föl fogok lőni, de meg próbálj pozíciót változtatni. Hát én maximum arra tudok menni. Jó, akkor menj arra. De Ugye, tűzzel egyfolytában. Húzd le az ároknál, googolj le. És most! Ajtófélfára, vigyázz! Vigyázz, itt nagyon ketten állnak itt a sarkon. Mit kell kitalálni, bazd meg? Ez ott van még oda. Gyere. Azt a sarkot ketten veszik. Egy a ház mögött, egy meg az ajtóban. Kúszszál meg, másolozom őket. Nagyon sorozzam. Hol vannak? Ugyanúgy a sarkon. Megvolt! Megvolt?
Épületbe, bent van az épületbe. Ó, szép.